V sobotu bolo 43 pacientov a takisto je to rozdelené, že zopár z Galanty, zopár z Bratislavy a zvyšok naši. A hétvégi gyermekorvosi ügyeletek reggel 8-tól este 8 óráig megterhelőbbek, ekkor több beteg érkezik. Hétközben elfogadható a betegszám, még úgy is, hogy Galántáról és Pozsonyból szintén jönnek. Előfordul, hogy várakozni kell, de sokkal kevesebbet, mint Pozsonyban. Zuzana Nagyová gyerekorvos üdvözli a változást. Boli na Slovensku okresy, kde boli 4 pediatri na jednu pohotovosť, čiže každý štvrtý deň sa išlo do služby a to je neúmerné dlhodobo ťahať. No a my veľmi vítame aj to skrátenie do 8, lebo kto má problém, do tej 8 nás nájde. A tým, že sa zlúčili niektoré pohotovosti, je vyšší počet pediatrov na jednu pohotovoszt a ľahšie sa nám slúži. A gyerekorvosoknak ezentúl a hét minden munkanapján elérhetőnek kell lenniük a rendelőben, és legalább egy napon 16 óráig kell fogadniuk a betegeket. Míg a rendelőkben praktizáló gyerekorvosok örülnek a változásnak, a kórházi gyermekosztályon dolgozók kevésbé. Ránk plusz munka hárul. Tehát este 8-tól másnap reggel 7-ig mi látjuk el a készültséget, tehát a járóbeteg ellátást. Ami a probléma, hogy nem csak ezeket a betegeket látjuk el, hanem természetesen a kórházi ápolás is ránk marad, és ugyanúgy ide tartozik az újszülött osztály. Tehát prioritása van az osztályon a betegellátásnak, és ugyanilyen prioritása van az újszülöttnek, ami sajnos gyakran előfordul, és éppen ezért, amikor egy kicsit várni kell a járóbeteg ellátással idejövő szülőnek, akkor már háborog, akkor türelmetlen. A gyermekosztály főorvosa azt is hozzátette, számos esetben olyan panaszokkal jönnek, amelyek nem igényelnek sürgős ellátást. Ezért nagyon fontos lenne a szülők felvilágosítása. Rajzák Edith azt is elmondta, hogy a Galántai kórházban ugyan júliustól nincs gyerekorvosi ügyelet, 8 óra után azonban annak gyerekosztályán ellátják a betegeket, tehát nem kell Dunaszertahelyre jönniük.